Nézd, csak azt mondom, hogy a bostoni nők összességükben sápadtabbak és csúnyábbak, mint a világ többi részéről való nők. Baromság, na és Lori ödögös? Nem, Lori pennsylvániai, ő nem bostoni csaj. Azok se rosszak. Már maga az, hogy azt kell mondanod, hogy ők se rosszak, ez azt mutatja, hogy rosszak. Hallottad már, amikor egy bostoni csajnak orgazmusa van? Oh, ja! Oh, ja! Dugja! Dugja! Oh, Jézusom, ez tök já volt. Most tömök a pofámba, kis gyorska, já! Bakker, karcsú. Még csak be se tépek tőle. Beszélnem kell a fűvészemmel. Nekem több bejön. Ez fos, beszélek a gyepmesterrel. Nem hinném, hogy reklamálnod kéne egy dílernél. Nem, tök régóta ismerem a csókát. Ismerem már 9-11 óta. Emlékszel, mi volt? Banyek, 9-11-be kell tépnem. 9:36. Aha. Baszki, mennem kell melózni. De hogy fogok így vezetni? Nem gáz, elviszlek, én jól vagyok.